Na, sziasztok srácok, itt vagyunk, végre velem is tudtok találkozni a héten. Eljutottunk oda, hogy megjött nekünk is a Hogwarts Legacy. Azt bátorkodtunk itt megcsinálni előre a karaktert, ő lett az. És Mother Mirandának hívják, aki nem Wizard, hanem Witch. Úgyhogy én azt mondom, hogy nézzük is meg, illetve ami még fixen eldőlt, hogy a Mardekárba fogunk menni. Vagy a Mardekár házat fogjuk választani. Mint ház. It appears we are almost ready to depart. Oh. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand. Igen, közben Herceg itt mögöttem rákcsálja a csontjait, vagy csontját. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before term begins. Na. Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have Csak kell, hogy dőljön. on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. Jó. It's been much too long. When I Ja, és egyébként quality módba játszunk. Nem, performance módba. Of course. Inkább legyen meg a 60 FPS, mint az, hogy szép legyen, de egyébként így elsőre így is szép a játék. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see. Mondjuk úgy néz ki, hogy ez a kislány, akit irányítunk, Mirandát, ő nem első éves, tehát elméletileg a házat már tudnunk kéne. Majdnem azt hittem, hogy ez glitch, hogy hiányzik a ló, de hát rájöttem, hogy Harry Potterről van szó, tehát ez nem az. Na, Warner Bros. Avalanche. Kicsi, mit csinált még az Avalanche, mert olyan ismerős. Fort Key Games, Wizarding World. Na hát akkor ezt most nem tudjuk meg. Herceg, ne, itt rág, légy szíves. Just barely. And who is your traveling companion? Miranda. A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. Ó, akkor ezért nincsen még. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to A Hogwarts. Just Cause csinálta az Avalanche meg a Mad Max-et. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Akkor új diákok vagyunk, akik valamiért 5-ben kezdenek. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. És Professzor Fig lesz a mentorunk, aki mentorálni fog minket, hogy fel tudjuk zárkózni. I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, Opa. I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities. Van egy olyan érzésem, hogy itt valami fog történni ezzel a sárkánnyal. She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. Bagolyjal érkezett. That she had to get rid of it quickly to keep it safe. Presumably from Ranrock. I cannot open it.
Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's the glow? I don't see a glow. Nor do I. Kiderül. Herceg. Ez így nem lesz jó. Merlin's beard. Na, azonnal ki is nyitottuk. Ó. Igen, ez így valóban nem lesz jó. Azért néha igen, elég érdekes arcot tudunk vágni. És vajon azt a kis tubuskát akarják megszerezni? Amit mágikus módon most így kinyitottunk. The key! Give me your hand! Na. Ezt akartam mondani, hogy használd már a varázslatot. Are you all right? Annyira nem. Kezdődik a tutorial. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Na jó, ő lesz a HP, vagy heal. What happened? Kis mágikus zöld lé, és már is fullon vagyunk. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? De miért nem áll fel a csaj? Sir? Miért jó neki ott ülni? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Na. I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. Ne aggódj, nem megyek We have no sehova. idea who created this port key. Or why. Jó, hát itt történtek dolgok, hogyha egy szarvas fej van ott. És ez nem is az iskola. How far did that port key take us? Farther from London than the carriage traveled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Ja persze, hát már elhoppanáltak. Do you The think... port key was meant to Persze, lead hogy us nincs itt there. az iskola. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she De mi volt azok? and now George died in pursuit of whatever it was meant to lead to. Ez a madárrepülés egy kicsit olyan furcsa, mint hogyha a madár igazából csak így egy helyben. I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. De nem csak ez az egy Let's ott see if we bal can fent, hanem az find a összes. path, however faded it may be. Na jó. Ó, Mind your step. tudunk futni. Where do you suppose your wife got the port key that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ha? Oké. Ancient magic! Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Nagyon fit a professzor. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the port key, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Arra ott mentem én is. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do.
But magic is Na, no itt lesz az different első than any varázslás. power. What really matters is the one who wields it. Reméljük itt lesz. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Akkor varázsoljunk Someone mi is. wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Oké. Elporlasztottuk a falat. Ha meg lehet, akkor jelölni targeteket. That was a bit rougher than I'd expected. Oké, oké. Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. Ah, up there. Ez meg falon mászni is tud. We're close now. It's just ahead. Na de viszont itt nem tudunk átjutni. Vagy legalábbis úgy látszik, hogy nem tudunk átjutni. Steady yourself. Reparo. Jó, megoldja. Mondanám, hogy így könnyű. Almost there. És mi van itt? Miért jöttünk ide? Why would someone who built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Valami el van ide Let's rejtve, have a look gondolom. around for anything that seems out of place. Mi az, ami nem illik ide? Valamit keresni kell. Jó. Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Ó. Minimapon. Professor, this statue. This may have been his home. Na, ez volt a szobron lévő emberkének a lakása, valószínűleg. Vagy otthona. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! Ó. Ez valami teleport, vagy valami tükörkémkedés, bármi? How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. Tényleg mi vagyunk a különlegesek, mert senki nem lát semmit, amit mi látunk. What in Merlin's name? Vég the Godric's Goblin. heart. Where are we? Na hát átteleportáltunk. És ha jól gondolom, ez a Gringotts bankja. Hello? Mindjárt kiderül. Jó munkaerő. It can't be. Körmöt vágni elfelejtett. Just a moment.
És ő ismer minket? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Ezt legalább eltaláltuk. Vault number 12, I presume. Pontosan. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. Na most megtudjuk, hogy mi van a 12-es széfben. Stay close. After you. Na menjünk. Reméljük jó sok pénz. If you don't wish to lose them. How many vaults are there in Gringotts? Mondjuk így Hundreds. elsőre nem tűnik olyan biztonságosnak. Number 12. Nem biztos, hogy én csak úgy simán felülnék ide. The main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? Pláne, hogy még biztonságévet se látok. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. Igen, ezt ugye tudjuk a filmekből. Experienced the thief's downfall before. Már persze, aki látta. These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. Akkor megyünk a bank legaljára, vagy legmélyebb részére, mert ott van, ha voltunk. És már várnak is minket. Vault number. Mondjuk te már nem nézel ki ilyen barátságosnak. Momentous day. On your way. Ja, ő nem annyira barátságos. És ezért most miért kellett, hogy megálljunk? Ezt nem is értem. Professor, the armband the guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Na, megérkeztünk? Úgy Here néz we ki. are. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been Igen, stationed at my 12-es. desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Akkor elég régen nyitották ki, vagy nézték meg ezt a széfet. Vault 12. Thank you for your help. És nem talán a bölcsek köve van benne. Mint egy kis easter egg, vagy What valami. do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Jó. Wait. Professor? Kérdés az, hogy kimegyünk-e ott, ahol bejöttünk, vagy máshol fogunk. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio? Yes, a revealing charm.
No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Jó, oké. Megtanultuk. Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. Na. Itt egy ajtó. Amit megint valószínűleg csak mi látunk. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. És mi hozzáérünk? Igen. Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end I can't say. És én nem Stay tudok close. világítani? There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Na jó, és... Jó, őt kell azért követni. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. Igen. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It Igen. is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Igen. Na Wait. várjál? When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Na. Ha. Mondjuk érdekes, hogy így kell megtanulni a spelleket. Lumos. Well done. Now the Yeah. reflection is turning towards me. It does follow the light. Most ezt vagy elcsesztem. Jó. Ugye nem kell velük küzdeni. Look out! Take it. De. Ja, nem, megoldja. Igen, ő egy kicsikét jobb, nagyobba tolja. Oké. Oké. Szól, hogyha védekeznem kell. Van. Van minden. Ja, most... Értem. Gyakorolni kell a védekezést. Jó. Jó, hát azért hál' Istennek nem egy Dark Souls. Tehát egy fokkal könnyebb. Stay close! Itt vagyok. Ne tessék aggódni. Na, ki is álltuk a próbát. Professor? Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Lumos, where am I supposed to go? Ott van valami. What's happening?
The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Van 45 pénzünk. Revelio. Lumos. Na, merre visznek ezek a jóságok? Oh, that's where they're leading me. Ide? That glow again. Csak itt láttam még egyet. Jaj, megint? Revelio. I suppose I'm on my own this time. Aha. Oké. Tessék beledöfni a kardot a padlóba. Köszönöm. Ó! It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Jó. Aha, és akkor Stupefy. így jelölöm meg. Van counteretek? Azt minden van benne. Nézzük csak, gyere! Oké, értem. Nyomva kell tartani. És akkor counteröl. Ó, nagyon megy ez. Ó, annyira mégse. Ja, ott van lent a HP. Jó. Azt hittem, meg is vagyunk. Meg is vagyunk. Jó. Eléggé furcsa egyébként ez a safe. Azt kell, hogy mondjam. Nem egy szokványos. Hát mondjuk ebben a világban mi másra számítanál? És ez mi? Ez egy lebegő. Mi ez, valami potion? Jó, megvan a professzor. There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is Fancy. a pensive for viewing memories. Jó, merengő vagy mi, csak akkor ezek emlékek? Ez valakinek az emléke lesz. Aha. Follow my lead. Szépen tedd bele a fejedet, és ne vedd ki. Ja. Mondjuk így könnyű építeni. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be Akkor enough. mi is gondolom Aslan. ilyenek vagyunk.
We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge. And the És ki kell emelni, hogy witch or wizard. accompanies it. Tehát vagy egy férfi lesz, vagy egy nő. We've done all that we can. Hát igazából kiálltuk a próbát. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces tűnik. of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, Mi are the vagyunk key a to kulcs. understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Végre emberek ellen is. I don't know. But, sir, you shouldn't... Nem őről beszéltek? A goblinról, aki lázadásított, de ő. Ranrock. Seems my reputation precedes me. Biztos egyébként, hogy nem olyanok az erőviszonyok, meg kiegyenlítettek, de ez akkor is kicsit vicces, hogy két normál méretű ember és bejön igazából 4 darab kismanó. No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Csoportolódások oda bent. Igen, de kicsit olyan. Sir, they had the key to the vault. Choose your next words wisely. I only Látszik, know hogy that tekintély the parancsoló. instructions to Vault 12 were Pláne quite azzal a clear. két vállas, vagy nem tudom mi ez, hogy Sir, hívják. I must insist. Vagy mi a I was neve? to grant access Az only to armornak one a with the várrésze. key, and you declined. Na, ezt mondom, tehát biztos, hogy kiegyenlítettek az erőviszonyok, vagy ő még baszóbb is, de akkor is ugye egész az egy kicsit úgy vicces volt. I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Igen. Ó! Egy kis safety intézkedés, hogyha valaki olyan hatolna be, aki nem kéne. Szerintem nekünk itt az ideje menni. No way out. Gyere, prof! Na. Hát éppen de sikerült elmenekülni. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. És akkor lehet, hogy őt kell az Ancient Magic-kel legyőzni. It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Ó, akkor most fognak kiosztani a házakba. Akkor már valószínűleg itt van a Roxford. Kíváncsi leszek mennyire, de gondolom minden szinten be lehet ezt járni.
Jó, azért ezt így látni egy jó kis nosztalgia. Mármint aki szereti a Harry Pottert. Na, és akkor nézzük, hogy hova hoz be a Tesla süveg. Kik lesznek az osztálytársaink? Ezek fontos dolgok. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Menő. I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Ja, hogy professzoram mondjuk el Thank senkinek. you. Ready for the sorting ceremony? Mother Miranda nem olyan, hogy rosszban sántikálna. Na jó, most kicsoda? Ő lenne az igazgató úr? Phineas Nigellus Black. Igen. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the Biggest- goblin problem Enough. has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. Nem nagyon akar If hinni you're neki. lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Professor Weasley, we've one more to be Weasley. sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. Na nézzük. Ah, yes. A bit older than the others, Hát aren't igen, mi you? ötödikbe kezdünk. You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Felfedezni Looking forward akarunk. to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. Most az a kérdésem, hogy direktbe megmondhatjuk a végén, hogy mi, melyikbe akarunk kerülni, vagy a válaszok alapján fogja kisorsolni. Bár gondolom, hogy direktbe el lehet dönteni. Kíváncsiság. Desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. Nem oda szeretnénk kerülni. Nem, most választunk, már megbeszéltük előre. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Őt elfogadjuk. Lefizetted a You sapkát. belong in Le. Slytherin! És akkor már ruhát is kéne váltani. Na, csak kérni kell.
Nem is ismernek, miért ugyanganak ennyire? Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Ó, nincs benne Quidditch. Enough! It's not as though I've banned flying altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. Na, holnap már megyünk is órákra. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin Elsőre tomorrow. is hallottuk. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. Na, megyünk a klub As helyiségbe. I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Na, menjünk. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. Minden I challenge-re can be vevő quite vagyok. resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Aspiration. Menő. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you Két szót csak ki tomorrow. tudunk I shall be mondani. back in the morning to collect you Nem for tudom, your hogy ez first mérvelten, class. de... Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Kiderül, hogy jót fogunk-e aludni, vagy sem. Kíváncsi vagyok, milyen órával kezdünk. Érdekes már Looks like mindenki. everyone's gone. Better head to the common room. I suppose some introductions are in order. Na, beszéljünk akkor az emberekkel. No. Can I help you? Oh, you're the new fifth year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. De nem akárki Dreadful way vagyok. to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. It was Izgalmas dreadful, volt. certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. Igen, nem You beszélhetünk just get róla. yourself settled. We can talk more later. Oké. It was nice meeting you, Sebastian. I'll let you get back to your book. Nice meeting you too. Good luck today. Na, akkor vele beszéltünk. Beszéljünk. Ominisszal, If you do that, you'll lose. de ő Trust Imelda. me. Ó, itt a Ugh, not varázslósak. going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Oh. Told you. You should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, Mondjuk by nem ez the way. volt a cél. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Nem ismerünk We még. handled it, and I think you're underestimating the nature Neked of a magunkat kell dragon. promózni, A nem broom would have téged. been kindling. Ha! Not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could.
Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Kicsit furcsa a lány, még el szeretne tölteni pár percet a seprőjével a óra kezdés előtt. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you Hát entered egy the common kicsit room, I'm guessing furcsán you're new nézel fifth ki. year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable Micsoda? arrival. Szerintem van. Azért mondom. I'd much rather have arrived on time Egy kicsit and furcsa, de... without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any Vagy help lehet, as hogy you ő volt navigate az, your aki first days here. eltörte vagy tönkretette magát az előző évi Quidditchen. Thank you, Ominous. És Very ezért is nice to miatta meet you. mondták le, ő a Pleasure was hibás. all mine. Don't be a stranger. Na jó, Is akkor the new bemutat. 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Ez meg külön kíséretem van, hát... Ez a nem mindegy. Mr. Weasley, Miss Weasley vár minket. Itt is vagyok. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Na. Here you are. Megkaptam a könyvet, ami megtanít mindenre is. Csak úgy ontja magából a tudást. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Jó. Eltettük a hónunk Thank you, alá. Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Gondolom ebben lesz ilyen progress bar vagy valami. We'll answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Na nézzük. This way. Az micsoda? Revelio. House chest. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Nem tudok vele semmit Using csinálni. the guide will also train you to be alert to your Tessék surroundings. megvárni. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Jó. Do keep up. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Jó. Level 1-es vagyok. Ezek milyen challenge van itt? Jó. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities. Gondolom like akkor that. ezek ilyen collectible-ek lesznek szerintem. Jó. Revelio. Oké.
Egyszer kimondtam, akkor most már mindig megjelenik majd a kapu. Vagy az ajtó. Ki ott van valami? Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Oh, fast travel point, okay. Micsoda, select grand staircase. Oké. Akkor van fast travel. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Oké, tehát ez lesz az ilyen main hub. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our Innen king's bárhova el tudunk station, jutni. so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. Jó. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name Jó, hát implies, ezeket nagyjából focuses szerintem on how tudjuk, to hogy melyik defend mi. oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the De dark azért hadd arts mondjál. is required for those who aspire to become aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' akkor jó a education tanár. in that regard. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. Azt majd megnézzük, hogy mennyire lesz hasznos. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Az csak jó lehet. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Na, meg is Speak of jött. the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Így látom, nem tetszik Rather nekik ez a unfortunately, Fig it would seem that professzor. it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Na, nekünk is menni kell órára. Good luck today. And remember to Csövi, use csövi. your Mi field újság? guide. It will be invaluable to you.
Hogy telik a péntek? Invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today. Megyünk. And I'll explain more about those assignments I mentioned. Na, hogy? And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Akkor most beszéljünk a professzorral. And you. I was hoping our paths would cross today. Na, milyen tervek lesznek holnap? Ha már szabad így kérdezni, vagy ha szabad kérdezni. Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival. I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. Igen, szerintem átlátotta rajtunk. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Igen, happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Na nézzük. Map. Menjünk először sötét varázslatok kivédésére. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Akkor eléggé sűrű lesz így a programod. De jól hangzik egyébként. Including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. Ó, akkor megyünk Ollivanderhez. I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. Figyelünk mindenre. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Ó, na. Az tényleg úgy menő akkor. Értem. És mutatja azt, hogy merre. Elmetek, itt is tudunk ilyet. Megvan 2 Field Guide. A 1% már meg is van. Értem. Aha, jó. Tehát akkor így lehet majd állokkolni dolgokat. Meggondolom majd. I've always said that travel broadens the mind. Hats and warm. Oh. Revelio. Nézzük, mik vannak itt. De sok interakció van így hirtelen. Na nem baj, menjünk órára. És akkor útközben majd felfedezünk dolgokat. Lehet akkor párbajozni? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now,
You may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Ő legalább gyakorlatilag tanít. No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Na. Na ez már nagyon megy. Leviosa. Érdekes, hogy a Wingardium Leviosa az le volt védve, vagy ezt nem lehet kimondani? Now, let's try something a little larger. Aha. És vajon kit fognak kiválasztani, hogy ki prezentálja? Persze, hogy így minket. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a Now, well done. Hát nagyon megy. Very good, but the best way to practice is by dueling. No. We'll start with you two. Duelists, take your marks. As. Hogwarts, welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Na, nézzük. Éles duell. This should be easy. Protego. Okay, Stones. Good form. I know. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick mom. Nézzük csak. Nézd meg még. Hát? Easy win. Not bad for a beginner. Easy win. You give as good as you get. Nem is kellett az egész HP-t leszednem. Igazából lelöktem a asztalról. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I Leesni see se today is hagytam, any igen. indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, Hát meg kell nekik mutatni, hogy and ki a they főnök. must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Pedig van egy ilyen érzésem, hogy velük is fogunk I'd duellezni. advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Helyes, mindenképpen. Mutasd meg, hogy ki a That's főnök. enough spectacle for one day. Class Beszéljünk Nice Sebastiannal. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about Persze, It mert was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an elpicsáztalak. expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Jó, hát... Mondjuk el az igazat, Not hogy... good enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, Jó, fair mondjuk. enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Csináljuk. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Mordekárosok vagyunk, mindenben Knew I benne was vagyunk. right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then.
Whether it's joining a secret dueling club Meg lesz ez is. or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Jó. Till next time. Revelio. Na nézzük, ezzel mit oldottunk ki. Oké. Ez itt sok minden. Legendary kép. Jó, hát ezt majd felfedezzük szerintem. És akkor most el kell menni. Minden igaz. Oda. A másik órára. Revelio. Mit látom, nem, itt nem lehet. Nézzük, csak fel kéne... Ez nem ezen a szinten van? Nem, még azt mondja, hogy mindig följebb. Nem? Az meg föl... Jó, megvan. I cannot do this for all eternity. I'm sorry, I'm sorry. Elintéztük a dolgot, amit el kellett. Ja, még följebb. Na most már ez az a szint. Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Jó. Kezdjük el ezt a küldetést is. És itt mit fogunk tanulni? Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. Szia, So Nettie. you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. De nekünk nincs But is. before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on Vagy you. felkészülten jössz, vagy By the looks of it, you all spent your cseszted az holidays egészet. practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now.
Na, tanuljuk meg. A summoning spellet. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day. I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Megyünk repülni? Kiszellőztetjük a fejünket? I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Kávé tonik. És az jó a kávé tonik? Őszintén én még soha nem próbáltam. De érdekesen hangzik. Hallottam már egyébként róla. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm. Splendid! Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Very good! Excellent control there. What? Oh. Jól hangzik. A prémium tonik az ilyen általunk is általánosan ismert, vagy ez valami kimondottan special prémium tonik? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes. Nagyon clear. Na meg kell verni a csajt. És nézd meg. Fogja és beáll elém. Ja nem, egyszerre csak egy. Húha. Ezt már elrontottam. Mondjuk, ha... Ja, nem fogja. Mother's turn, ez jó. Na, most ugyanott tartunk. Nicely done. Hát az nem... De az... Egész jó volt. Az elején nem úgy tűnt, mintha be akarna indulni ez a labda. Ez misclick volt, de mindegy. Egyébként is én a harcban vagyok. Még ezek felül is. Oh. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. És gondolom, hogyha elakad benne, akkor... Akkor az ott kész, vége, le is löki. Jó. Az a kérdés, hogyha... Igen, hogyha átlököm, akkor az... Na mondjuk ez még olyan lehet, hogy ő... Nem löki át az enyémet?
Na várjál. Most. Az már igen? Quite impressive. Az azért lehet jó, mert mondjuk még az enyémet átlöki, de nem löki át. Na most vagyok bajba. Jó. Jaj. A perfect score. Remarkable. Ja, jó, megadta, akkor nincs probléma. Hát akkor igazából le kellett volna rántani az összeset. Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Na most már házon kívül is barátkozunk. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Én meg 10 perc alatt megtanultam. Anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put Legyünk it szerények. lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Örültem, hogy Well, találkoztunk. it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better No. not keep him waiting. Beszélni akar Until velem. next time. A prof. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student Persze. as Miss Onai. Thank you, Professor. Sötét varázslatok kivédésen is elvertem Miss a Onai is csókát. always a fierce Onait is competitor, elverem. though I sense that she is a bit distracted of late. Nagyon kompetitív vagyok. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Mindenki special assignmentet csinál nekem. Hello there. You're the new student, aren't you? És én akarok veled beszélni? Hello. You wanted to speak to me. Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Mondom, legyünk I've been szerények. fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor De legalább Ronan. vannak leckék. Házi feladatok. All? Main? Hát de... Nézzük meg. Menjünk el pálcát venni. Fontos, hogy milyen pálcával hadonászunk. És a kérdés az az, hogy You can't imagine how inconvenient travel was. side quest. Nem, travelelni akartam. Viszont akkor fast travel az bárhol van, vagy csak ezeknél? Slytherin Dungeon. Most nincs kijelölve a quest.
tűnik nem volt. Ja, de nem is ezt jelöli ki. Vagy de, arra megy. Jó. Legalább felfedezzek egy picit az iskolát. Meg benne a diákokat, hogy... Ó! Furcsa gyerekek. Ez kicsit üres az iskola, azt gondolná az ember, hogy ennél talán többen vannak. Itt volt 3 gyerek a hídon. Okay. Hát jó. Na, ide jövünk szerintem. De nem hozzád jöttem. De várj. De hozzád jöttem. Na jó. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Igen. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does crossed ones work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? És mi a prize? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Olyan, mintha egyébként fiatalabb lenne nálunk. Next time, you'll need to A hangja alapján legalábbis. or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! Harcoljunk egy picit. We'll make you regret signing up. Oké. Jó, nem? Come on. Nem? Don't shy away now. Hoppá, hoppá. Ez nem volt. Jó, az egyik aznak lőttek. Ezért még szokni kell. Igen, én 5 éves vagyok. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but Csak hogy miért egy fiatalabb vezete egy ilyen kört. Mert nem szakkör, de... I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Jó. Again, congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. Köszönöm. Hope to see you back here again. Oké. Hát de, várjál. De most miért van? Valakivel még beszélni kell? Ja, jó. Túl gyors voltam.
akarom, hogy... Talent Collection Challenge. Csak hogy harmadik szintű vagyok, akkor itt nincs ilyen skillfa vagy bármi. How nice to see you, my young friend. Ja, ezek még nincsenek unlockolva. De ez igen. Értem. Ha rányomok akkor a waypointra, akkor kiszedi a küldetést. Szerintem. Vagy nem trackeli. Így, igen, igen. Így lesz a jó. Hol volt ez a cucc? Egy bug. Jaj. Itt meg egy kis cica. Lehet, hogy az egyik professzor. És így kémkedik a diákjai után. What about the room, Professor? Oh. I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecket and Ronan. Mert be is léptem egy Seems Professor szektába. Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nem köpjük be. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Megkért a professzor, hogy ne köpjük be. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Akkor majd ellátogatok hozzá is. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Menjünk a fiúval. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Ő Mordekairos. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area.
He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Revelio. Akkor meg kell csinálni ezt a first assignment. Viszont szerintem azt nem én fogom megcsinálni, átadom a lehetőséget itt Tominak, hogy ő is megismerje a játékot, meg az irányítást, úgyhogy ne menjetek sehova, nem sokára folytatjuk.
Na, halió, itt vagyunk újra, viszont láttam, hogy hát kaptunk egy voice-bant egy betűre, ami most nem tudom melyik az L betű, vagy nagyi, vagy kisi, vagy nagypapa. Viszont sajnos, ahogy beírtad utána, hogy nézem itt az időt, már letelt az a 3 perc. De nem. Félretéve a tréfát. Szedjük elő az L betű. Ó, micsoda macska. Te ne nézzél. Nagy I. Mármint akkor ez... Oké, akkor azt a betűt próbálom kitörölni, próbálom valahova máshova tenni. Jó, egy olyat bele kéne hozni egyébként ebbe a történetbe, hogy magánhangzót ne lehessen bannolni. Ó, Isten áld. A manóba ez a betű eléggé megtéveszt. Pláne így, hogy akkor legalább tudom, hogy arra kell akármilyen szóra gondolok, abban benne van az a betű, ami a haladást akarja mutatni. Igen. Jó, akkor mivel mit? Hát jó, hát lehet, hogy az, de nehéz olyan szót. Erre nem fogok tudni semmilyen hasonló dolgot. Igen. Az a baj, a folyamatos dolgok, azok mind arra, azok az összes arra végződik, amit nem szabad. To speak. Az meg dupla E, tehát nem. Jó, most így a... veled kell. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do. Na, And an exceedingly akkor useful one at that. The mending charm lukkoljuk Reparo. a Fixes things right up. öreget. Makes a broken object good as new in the blink of an eye. Hogy mivel akarja elménket. More frequently than one would imagine. Mindenki tudja, miről van szó. Hát, ebben teljesen igaz, teljesen egyetértek azzal, amit az úr közöl velem, de még szerintem a... Még nehéz, így összefüggően bármitten. Jó, hát ez így nehéz. De most akkor nem tudom, hogy mit mondott az öreg. Mindegy, benne volt, ez is az, jó. Jó, akkor ezt így viszont ez... complete. I'll start on the task right away, Professor. Jó, és akkor most mit... cselekedet... Micsoda? Jó, hadonászik a bácsi. Jó, az öreg. Ja, és akkor várjunk. El kell nyomni ezt. És akkor ez az. Hát szenvedősen igen, de tényleg magánhangzók tiltása nem lehetséges, ezt behozzuk szabályba. Mert ez így nem a tuti. Vagy hogy mondjam. Viszont akkor most itt van ott az öreg, mit kell nekem csinálni vele? Már valamit elfogadtam. Why must I complete these tasks? They are meant to give you first-hand experience as you proceed to master new bits of magic. Jó van. Good luck, and I shall see you soon. Jó, oké, akkor legalább szerintem itt kell megnézni azt, hogy mivel kéne valamit kezdeni. Az a task, amit adott az öreg, vagy az tök más? Ez a task, amit adott az öreg. Ez be van trackelve. Jó, hát akkor menjünk arra. Ez a sprint. Jó. Hoppá! Ja, valami page. Te mit csinálsz itt, kislány? Igen. Most már vágom.
The girl whom everyone at school hates for no reason. Itt minden repül, nem tudom, hogy van itt valami fűból. Miért utál téged mindenki? Engem ez jobban érdekel. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. Hát, hogyha leesik a hó, akkor csinálsz egy-két hóembert, és akkor még kettényünk barátokat. Want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, de ennek más a szettje ennek a csajnak. A másik... Interesting. Gobstones. Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're azért legyünk vele rendesek, hogyha már ebbe a madaras klánba tartozik, ahogy látom. Viszont akkor ez így összeállt, hogy akkor a Weasleyék családja, ugyebár a nő itt valami tanár volt, tehát ő gondolom tényleges varázsló, és akkor összeállt valami muglival. Aztán utána a generációk egyre inkább összesarazták a vérét. Na, now the poor losers have taken us. Rather an overreaction on their part. I'll say. Na. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Fú, de nagyon belementem veled a beszélgetésbe. Hát ez a kilépés, hogy akkor hagyja picsába. Jó, azért ilyet nem akarok. Hogyha már belementem, akkor végig kell csinálni. Nem szabad összetörni a kislány szívét. Nagyon azt akarja. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Hát úgy látszik, hogy akkor ez az egyetlen választásom. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. Ez mondjuk nem az, amit odaírt. Do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Akkor jó játékot. Na, akkor keresünk valami papírt itt. Ha. Hé. Ja. Rossz gombot nyomok. És hova rettét? Adj. Te de gyors vagy. Vagy én vagyok béna. Igazából mind a kettőben. Nem kell rázumolni. Jó, akkor azt mondja, hogy menjek vissza, megtaláltam neki a hiányzó papírját. Legközelebb rá kéne szólni, hogy ne hagyja már el. De miért ide mutat? Menjetek már innen el. Hé, te madár! Van még papír? Nincs. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Ja, hogy... De az nem egy... Az nem az a háromszög. Ó, már értem. Azt hittem, hogy az a háromszög, amit nyomni kell. Megy ez. Tudok köröket rajzolni a levegőbe. Ripero. Jó, össze tudom te...
If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Oké, komplett. Komplett a király. Ott is van. Gyere ide! Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Miért értek téged össze? Törtek. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Az mi az? Ja, ez a fény. Maradjon is így. Pedig úgy jobban tetszik. Ó, de feszülök ilyenkor. Ha? Oké. Akkor nekem oda kell menni. Meg ezeket a csánókat is aztán össze kéne szedni. Akkor itt végeztünk, ugye? Fú. Ez a név, ez nekem nagyon durva. Ez a Mayday. Queen Zenobia. Aha, és akkor nem tudok mozogni. Aha, vannak olyan dolgok, amiket nem tudok megreparálni. Hát aztán tudunk élni. Jó volt az, aki felfedezte a trapista sajtot. De miért akarja, hogy arra menjek? Valamit bejelöltem. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ja, hogy ti voltatok azok a sunyi gyerekek? Hát akkor... Szeretnék veled beszélni. You're already at your destination. Aha, oda kell felmenni. Vagy azt kell onnan leszedni. Oh, that's one of Zenobia's gobstones. Mondjuk ezek tök menő. Ott van fönt. Ó, hogy ennyi helyre raktátok. Azt így berúgom ezt az ajtót. Elég egyszer megnyomni. Elhúzol a nótámat? Nem is rossz zene. Na akkor nézzük azt, hogy... Aha. Hű, öcsém, aki ezt az iskolát itt kitalálta. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Oh. Na mi van? Nem lehet itt megmondani a jövőt? Nem ezt a macskát láttuk? De azt mondja, hogy lent van. Hol van a gobstone? You're already... Ó, hát a köztök! Aha. Ezt nem is kell ide rántani. Handy resource indeed. Megvan. Egyébként ezt a kislány is megtehetné, hogy megkeresi vagy segít. Nem csak az, hogy ott depizik a sarokba. Azt a... Nem tudom kié volt, de kirámoltuk. Egy te, nem áll jól a szemed. Szóval nyitom ki? Szerintem mégsem vagy. Ah, mondjuk az is egy megoldás. Nem lehet itt átugrani? Kérdésre megkaptam a választ, nem. Hogy lehet itt lemenni egyszerűen? I'd better keep an eye on high places around the school for Te gyere ide? Zenobia's gobstones.
Ó, hogy mik vannak itt. Ez valami furcsa madár. Ez is furcsa madár. Ez egy unikorn is. Ó, hogy itt valami... Hogy volt az a hint? Kettő. Ez mindig ugyanaz. 14-nek kell lennie a végén. Hogyha azt összeadjuk, gondolom az 3 lesz. A kígyó feje. És akkor az meg 5. És akkor onnantól kezdve lesz az, aminek kell lennie kell. Csak az egy kérdője. Jó, de akkor most mi itt a... Aha. De hát ott miért 9-et ír, amikor ott 14 van? Szerintem ez csak a példa. Ja. Középen van szám. Ugye van egy fix szám, a többinek meg ugye... Úgy kell pörgesni. 0, 1, 2, 3. Az lesz a 4 ott, 5, 6, 7, 8, 9. Oké. Akkor... Az a baj, nem tudom, hogy hánynak kell lennie. Már ezt itt oké, hogy azt mondja, hogy 10, gondolom ez lesz a főajtónak, és az ott a példa. De igazából ez ugyanaz. Akkor az biztos ott, hogy a kígyó, de akkor miért nem 3? Már a 2 az a fix. Gondolom én, akkor... Ez itt ez 3. 2. Nem? Ez melyik volt? Te milyen állat vagy? Tudom, de valami punk. Ez nem lesz jó. Akkor 3 meg 2 az 5, 7-es kell nekem, az meg valami... Pont ezt akartam. Oh boy, hát ez folytatódik tovább. Mindent is összeszedünk. Ó, találtam kesztyűt. Azt tudom, mert rájöttem. 8, 17. Akkor most itt rámegyünk arra, hogy 9-en növeljem. Hú, baj. Rosszat. Ezt így... Itt valami... Nem, itt a csillagok állása van. Elég sok ajtó. Hidra feje, oké. Reveal. De, hogy van ez? A gyík a 6-os. 6-os meg 5-ös. Az 9. Akkor a kérdőjel a 6. Akkor ez 6. Ez 8. Akkor ez a 6. Nem, az a gyík. Nem tudom még mindig milyen állat vagy. Akkor az a dupla, az a rozmár, az a 0.
Akkor az 5-ös. Akkor ide egy 5-ös kell. Az a furcsa pók. Lassan rájöttünk. Találok én itt mindent. Én is. Nekem is sikerült, hál' Istennek. Akkor az egyik kérdőjel, ugye, az a 6 meg 5. Az 11, akkor ez egy 6-os. Az a gyik. Akkor itt az Octopus Head, ami a 7. Meg 8. Az 1-es. Akkor ide a unicorn is. Tökéletes. Hát nem hagyhatták ki, hogy unicorn is ne használjunk. Akkor ez egy ilyen titkos hely volt, gondolom én. Akkor menjünk. Még mindig az a terv, hogy jussunk le innen. Még egyszer benne leugrani. Lefele? Nem. Akkor még fel. Nézed a minimapot, ez segít. Mondjuk az is igaz. És lefele kell menni. Felfele. Akkor is megnézem, mi van fent. Micsoda. Freskó. Annyi minden van itt a búcsúba. Ez kinek a helye? Szia, tiéd. Így kell megpörgetni, mama. Ezt meg viszem magammal. Ja, hogy ez nem olyan földgömb, amire gondolna az ember. Azt hittem, nézed, honnan jöttél. Ó, így nem lehet leesni. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ja, van már, mindjárt. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented it. Ennyire ki kell menni. Ja, ez a töltőképernyő. Okay. Tyű, öcsém, hát oda meg hogy? A manóba jut el az ember. Minimum. Mutatja az utat. Oh, vagy ez is mutatja. Vagy ez. Mondjuk azért ekkora iskolában nem csodálom, hogy elvesznek az emberek semmi tájékozódási pont nélkül. Azért nem hiszem, hogy minden diáknak van ott a bal alsó sarkában a látómezőjében minima. Már mondjuk varázslók. Magic Horse az összes. Ó, tükröm, mondd meg nékem. Ezzel szerintem még semmi sem tudok kezdeni. És ez mi ez? Ja, csak megoldottam, hogy úgy lehet kép. Értem. Jó. Ó. Téged összeszedlek. Nem. Akkor te... repülj. Mondom, te repülj. Akkor rendbe raklak téged, bárki is vagy. Akkor kapsz fél... Te tudsz ezzel valamit kezdeni? Na jó.
Téged valahova el kéne vinni szerintem, nem? Jó, mennyire ne. Akkor... Az 1-es póknak hány lába van? 8. 9, 4. Akkor ez 4-es lesz itt. Ó, hogy melyik volt? Kellett hozzányúlnom. Az kell nekem. Egy, 2, 3, 4, 5. Sok. Ez a 0. Ez a 2. Ez a nem tudom mi. 0, 1, 2, 3, 4. Jó lesz az nekem oda. 13. 16. 5-ös. 5-ös egyik. Nem egyik az 5-ös, hanem ez. Ezt rejtegetni kell? Miért hallok olyan hangokat, hogy suttognak? Gyakorlunk itt rendesen. Viszont te nem tudom, hogy hova kell lesz. Ugye, megyünk a mélyé. Fú, de hirtelen fény lett. Hát de most visszamentem. Hát gratulálok magamnak. Igen, erre emlékszem. Itt tréfált meg ez az ajtó. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Akkor már csak 2 van. Hát te? Jó, hát akkor ezt is emeljük meg. Akkor rakjuk. Ide kell betenni a pillangót. Na minden, most nem megyek vissza a pillangóért. Ho. Megvannak a lapok. Ja. Picit megijedtem, hogy leesek. De jó fele menjek. Csak itt nem tudja. Ó. Ott az 1-eske. Az 1-es 15 meg 2. 17 5-ös. Egy, 2, 3, 4, 5. Ez nem 5, ez 6. Ez nem tudom mi. De itt elvileg az 5-ös, nem az a 0, 1, 2, 3, 4, 5. Még furcsa, azt a mókust nem is láttam itt, azt a mosolygó valamit. Vagy nem jó a matekom? Hogy volt ez? 1, 2, az 17. Az 6, bazd meg. Jó. Kogyik. Jót akartam, csak 5-ösnek szántam, de kijött volna. És meglepődtem volna az, hogy mi az. Jézusom. Akkor az a 9 meg
3, az 12, akkor 7-es kell. A 7-es az meg mi? A Octopolipos. Jó. Amúgy? Amúgy hol van a 2-eske? What are you up to now? Ilyen messzire biztos, hogy nem tették. Ott az 1-es. Ott van, jó. Csak a szememet ütötte ki. Nem te, nem te, nem te, te. Hát, az biztos. Jó ment a matek. Hát mindent összeszedek. Csak az influenzát nem kéne. Vagy a náthát. Vagy a covidon. Vagy a herpes. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Még egy ilyen. Ezt rendre utasítalak. How nice to see you, my young friend. Itt vagyok a destinációba. Most már nem vagyok a destinációba. Még mindig van neki tudsz, mi? Aha. Ja, hogy most azt mondja, hogy húzza kezzel máshova, mi? Nem. Itt van? You already, aha. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Na, most már legalább ezt is látni. Hát miért szabad azt összekapni? Örülhetnek egyébként az, hogy itt kirámolok mindent arannyal. Olyan kondiba leszünk. Akármilyen deviljön vagy goblin, az meg fogja kapni. Romantikáztok itt. Egyébként ezek a lépcsők, meg ezek a mozgó cuccok csak varázslóknak nyílnak meg? Vagy egy ilyen átlag jó ember is, mint én, oda megyek és akkor megtörténik a csoda. Szerintem megtörténik akkor is. Jó. Ha csak nem rejtett magad egy gyilkos iskolát. Ja. Hát igazából ez a játék a simán el lehet molyolni szerintem napokat. Na, hol van az a depressziós? Hí. De most komolyan, hogy szerencsétlen. Ott van, keresi a gömbjeit, de még nem keresi a gömbjeit. Nem csinál semmit. Ta. Ó, pedig... I hope you've had more luck than I did tracking down my gobstones. Hát itt nem is fogod megtalálni, csak mondom.
I've found all of your gobstones. Really? I didn't think it was possible. De nem kapod meg. Common sense and Akarsz játszani egy játékot? Well, eldugtam őket különböző helyre. Na, itt a szarod. Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all my future victories to you. Ja, igen. Alvás túlértéket, igazad van. I wonder if anyone in the common room would be up for a game. Igazából eljátszunk mindenkivel azt, hogy jó fejek vagyunk, és mindenkit meg fogunk fingatni a végén, de nagyon. Vele kezdjük. Very well, off I go. Wish me luck. Hoppá. 4-es szintű varázsló vagyok. Hé, te! A képen! Neked se áll jól a szemed. Igazából itt ez tök vagány a játékban, viszont amikor a filmben láttam, hogy csapkodnak, az valami olyan kiábrándító volt. You are not currently tracking anything. Akkor trekkeljünk be valamit. Mondjuk téged. Hogwarts survives the reign of this headmaster. I think we should have a moon calf in charge. Ez mi ez? Hoppá! Akkor én leléptem. Hú, mennyi gyűjthető bízbasz van. Abrakadabra? Ja, itt fal van. Nézem a térképet. Akkor a bőszhatalmas ajtók is milyen könnyen nyílnak. Azért látszik, hogy mindegyikben van fújva VD40-nel. Egy varázslat így... Hát te se a legélesebb kés vagy a fiókba. Lumos. Na? Revelio. Lumos. Nem Lumos volt. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted. Te a gyík klánban vagy borz, vagy mi az? Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts and ide kéne egy lepke. an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Are there other empty paintings like Hugrabug, jó. Fú, de nem vagyok ezekkel képbe. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Aha, és akkor itt azért nem engedte? Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. Tudom. I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. De miért nem tesz mindenki a céljaért, amit el akar érni? Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Clue? Nem beszélgetünk veletek. Elég egy egyelőre. Ó, mennyi minden van itt. This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Meg vagy. Na most oké, hogy én most téged megfoglak, de hogy azzal mit csinálok, azon nem jöttem rá. I always said that travel broadens the mind.
Te be vagy rúgva, vagy mi van veled? Beszélgetni nem akarsz? Jó, hát... Na, akkor újra egy kis matek. 2, meg 11, az 13, meg 8. Az egyeske. Jó, de melyik a 8-as? Hát a pók. Akkor 5 meg 9 az 14 meg 3. Oké. Revelio. Nem az a pillangó. Aha! Menjetek innen az utamból! Egyébként lehet, hogy azért nincsenek itt sokan a isibe, hát mindenki órán van. Igazából az a kérdés, hogy ők mit csinálnak. Cheddar. Igazából kesztyűbe sokkal menőbb. That's the last time I have a potion idea that I don't write down. Téged veled valamit csinálok. Let's get you back to your frame, little moth. Akkor tényleg ezeket kell ide bevinni. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Ennyi kislány, mióta gondolkodtál? Hova tűntél? Eleonora, Eleonora. Te vagy az? Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? Igen. I found the location depicted in Így. the painting. Már and then okos I cast vagyok. Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving Hát nagyon riddles. messze voltál. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Ó, micsoda matyóhímzést kaptam. Valami challenge-e komplitáltam. Jó, hát akkor maradjunk a main questnél. Ja, és akkor kikerül. Akkor csak ide. Nem ajtó. Azt hiszem közel is van. Lefele. Hogyha előbb... Szezám tárul. Revelio. Azt a betyárul istenit az az ajtó. Well, fancy meeting you. De nem az! Sebastian? Ah, Sebastian! Miért odaállsz? I'm told you're in dire need Ott of ír, supplies. látom, hogy ott van. Accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? Nem, nem. I haven't left Ó, the since I abba a arrived. village-be? I shall endeavor Akkor to hagyjuk be itt a the papírt, very menjünk. best of guides then. És Hogsmeade's így a került charming little place. Romániába Miranda. Self-contained too. We should román be kis able to faluba. find you everything that you need. Shall we? Not now, not... Fuck. Pedig olyan ügyesen rájöttem. I was glad Professor Weasley asked me to join you. Shit! As am I. Thank you, by the way. Of course. Táncolj! You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise. Revelio. Do you suppose Black's children are as condescending as... Hát tök milyen vagány cuccotok van? Quidditch-eztek, vagy mi? Ha megfoglak,
Te leszel a fogó. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine Ah. to you. Has she? That's nice to hear. I'm still Ooh. surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Revelio. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Nem furcsa malacok ezek. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me. Kéne valami nagy dolgot csinálni itt. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to. Fú, mondjuk ezt úgy kellett volna megcsinálni egyébként, ez milyen vagány lett volna, hogyha valami régi hőst a Harry Potter világában, akiről mesélnek, őt kapnánk meg. De mondjuk akkor biztos, hogy tudnánk, hogy mit csinál. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Te is romantikázni akarsz? Just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Ja, most virágporos vagyok, aztán nem tetszem, vagy mi van? Gyere vissza, észszeres! Oh. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight. Miért hívják Forbidden Forestnek, hogyha mindenki igazából úgy járkál oda kibe, ahogy akar? Gomba, gomba. Akkor most tudom, miért repkednek itt a fiatalok folyamatosan. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named them too. Revelio. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. Elfáradtál? Hát mondjuk neked tényleg nem kéne belemenni, hogyha ennyitől elfáradsz. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Így is elfáradsz? Ja. Ez mikor játszódik ez a játék? 1000... Ja, tudom azt, hogy nem változik semmit, ugyebár, mert itt ilyen electricity, meg tudomány, az itt ez ördögtől való. De attól függetlenül valami fejlődést szeretnék látni. Micsoda menő. Még akkor ők megragadtak igazából egy időbe. Összeszedek mindent, amit találom. Láttam, hogy ugrasz. Itt nem békák vannak, hanem gombák. Ja, tele vagyok, hogy összeszedtem már. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Ez a tábla useful. Arra van a tó. Köszi. Revelio. Azt jelenti, te vadmacska vagy? Pontosan. Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Mr. Moon. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Te is ittál, vagy mi? Ah, igen. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Demi guys?
I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had Ja, hogy szintetikusba tolja a csóka. never seen Mr. Moon Az in such a szép. state. Mr. Moon is quite the character. Wow. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd Hogy say nem tudom, hogy lehet, hogy azért, mert az az egyetlen Harry Potter játék, amivel játszottam, de az elsőt, amit kiadtak, nagyon annak a vibe-ját hozza nekem így a felfedezése. Hiába az, ugyebár hát sokkal kisebb játék volt, meg tereket mozgatott, de úgy valahogy teljesen azt az érzést hozza. Ki beragadt itt a középkorba. Tehát ez milyen lakat? Ja, level lock. I don't know if it's the shops or the Itt nem lehet futni. There's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. Ja, gondolom az mind lakat. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new one. Azon gondolkozok, hogy ugyebár ez a rendes emberektől egy elzárt világ, ugye? Valami portálon keresztül mennek át igazából ugyanarra a helyre, térbe, ahol van a rendes világ. Tehát ez párhuzamosan fut egymással, csak átjáró van. Tehát van egy pont, ahol igazából összeér a két világ, és ők át tudnak menni. Az embereké? Hát de akkor meg hogy? Ezt nem értem. Ugyanúgy elszigetelt sziget az óceán közepén, akik maguknak vannak, és mit lehet, hogy még mindig embert tesznek. Ez is ugyanolyan, hogy vannak a rendes emberek, vannak ők, csak meg vannak a határok. Hát de akit ez egy burokban van, és akkor például ez van most így 6-ra ütök a háromszög, Bermuda háromszög területén van ez mondjuk? Igen. Ja, menjünk. Szerezzük be az unikornis szarvát. Hopp. Challenge unlocked. Ja, hogy igen. What are you up to now? Jó, mondjuk, hogyha ezt a baktatásra lehet cserélni majd így gyors utazásra, akkor az meg fogja érni. Igen. Hát de várj, ez van zárva. Rebellion. Miss Peck from Brood and Peck said a customer lost a diracle round here. I know we're not supposed to go down there. I just thought you could have got us in a lot of trouble. Very Hogy sorry, mi? Father. Only she said I might earn a reward. Instead, I just wasted Apám. my time. There you are. Huh. Finally, I'll have enough for that wind wisp. Ah, well. A fádert azt arra gondolt, hogy atyám vagy, mint az apja? Akkor lehet, hogy őt is megtréfálták úgy, mint azokat az embereket Amerikában. Hát ide nem tudunk mit csinálni. Menjünk Also, I oda. may have knocked over a dustbin back there. Never mind, I'll fix it, as always. Ja. Mondjuk így egyszerűbb lesz. Rebellion. Only a hairy-hearted sod would No. cast Flipendo on it. Legjobb helyen tudtok megállni beszélgetni, mert ne haragudjatok. Na jó, akkor gyűjtsük össze. Mi volt? Volt egyszer a gaz. Basz meg. Gondolom ez volt a legközelebb. Baj. Meg kell nézni a többit, hogy hol van. Van papír, van áthúzott nulla. Meg a potion. Na, papír, áthúzott nulla, potion.
Az itt van. Hol a poti? Aha. Akkor kezdjük itt, mert ez van a legtávolabb, úgymond. Puti. Rebellion. Hop. An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a Én csak Charlie Brownt ismerek. I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Mindig ez a Brown. Weasley. I look forward to that day. And I too seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, Valami ott let's matat get the spellcrafts you magától. need. A könyvek. Potting table and a potion Mondjuk ez itt tök jó, hogyha kikölcsönzöl valamit, érted, nem neked kell visszavinni, visszamegy Nothing like magától. being able to grow your own Tőlem? ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Ezt el tudom adni. Ez ilyen Harry Potter szemüveg akar lenni? Jó, hát én nem ezzel fogok itt szórakozni. Akkor te vagy itt a mindenesünk, amit találunk, és nem kell itt el tudom adni, meg tudom venni. Jó, akkor nézzük meg a következőt. Akkor itt lesz ugye a pálca. Gondolom én. Hogy valakinek a szem... Ta-ta-ta-ta. Merlin, blooming beard, not a gem. I'll be right with... Ah, it's you. Ja, hogy ott az a pálcád ott a fülednél, fejednél. Hello, sir. I'm looking For a new wand, yes. It's about time. A régi az nem fog about time. megsértődni, hogy lecseréljük. A pálcáknak nincsen lelkük, de elvileg van. Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? Valami baszót. Valami nagyon ritka állatnak a valamiét. Yes. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. És ez valami tosszoroz egyébként, hogy milyen? Give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Ez úgy gondolom, hogy ez nem az enyém. Egy kis válogatós ez a nyombat pálca. Hát mindjárt ezzel fogom sütni a kolbászomat. Vagy a szalonnál. Gondolom azért zöldet válasz már, hogy mi zöldek vagyunk. Na, ez már azt mondom, hogy szimpatikus. Akkor nem én döntök a pálcáról. Akartam mondani, hogy attól függetlenül nem tetszik. Már az a fémkarika ott az eléggé olyan...
This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. De mi ez? Mondjad. Szerintem itt fogod te meg. Tehát ugyanúgy szabad kezed. Oh boy. Fönn tudod választani. Ez egy darab fa. Curious indeed. Hát... Ez nagyon furcsa. Ez olyan, mint ami bokor összenőtt volna. Ez meg olyan, mint egy nyalóka. De ez olyan, mint az unikunis szarva. Uniku... az. Natural Grey. Curious indeed. Ez egy fullos botnak néz ki. Tehát ez még mindig ocsmány... bocsánat. How intriguing. Hát ő meg úgy néz ki, mint egy darab kaki. Ja, hogy itt lehet választani a spirált? Hát nem, ez még mindig csúnya. Hát ez néz ki legpálcásabban. És miket tudsz még ötletek? How intriguing. Wood type-ot. Curious indeed. Ez bármit is csinált? Ez csak a fafajta, megmondhatod, hogy milyen legyen. How intriguing. Cheddar, cherry. Van valami egyébként a lore-ban, ami nagyon UDH? Curious indeed. Mi? Bodza. Miért? Van egy olyan bodzapálca. Hát van bodzafa, bodzabokor, letöröd. How intriguing. Én azt gondolnám, hogy a alma legyen. Mert hogyha alma, akkor az azért menő, mert akkor a bibliai utalás is van benne. Ez a vastagsága, nem a hossza. Ez nagyon hosszú legyen. Az összes legyen benne. Flexibilitása. Curious indeed. De csak hogy... unikornis hajból legyen? Hát itt azt a betyár úristeni. A unicorn hair wand is most reliable and faithful to its owner. Főnix tollából. How intriguing. Csak erre beszél. Akkor unikornis haj lesz, de ez még mindig nem igazán tetszik. Curious indeed. Hát jobb ez, de gondolom ezt majd lehet még tolni előre ezt a pálcát. Ennek van igazán pálca alakja, nem? How intriguing. Mondjuk, hogy néz ki egy unikornis haj? Ez ugyanaz, amit kiválasztottam, nem? Curious indeed. Jó, hát unikornis hajunk lesz. Mehet is. What do you think? Suttok hozzám. Az lehet a régi. Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. És a régit meg bedaráljuk, hogy mi? Now, how did that feel? Good. Different. Akkor légy szíves, adjál 1 eurót érte. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Indeed.
Treat it well. Alma, unikordis, Istenem, milyen szimbolikummal működöm. Nagyon jó. You and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Azért még kirámolnám ezt a boltot. Hopp! Te mi vagy ott? Te kint vagy mi? Elég furcsa. Igen, te kint vagy. Na akkor csá, papa. Köszi az új pálcát. Most már... Mi vagy ez? Ki kéne választani azt, hogy hova szeretnék menni. Vele szembe ide. Nem. Potig kell. Látlak ám. De ezeken az üvegen nem lettem belátni, kölkök. Furcsák vagy. Cica! Cica! Táncolj! Azért kapsz egy simogatást, na. El is felejtettük, ugye? Lehetett volna majdnem ilyen szőrből az új pálcám. Csak mondom. Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir? Oh, thank goodness. Pardon me? When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face Te vagy itt a helyi gyógyszerész? It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a valami oroszlánnak a valamije van abba a tégelyben. They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as Azt gondolom, ott a jobb szélén az a nagyobb, az egri kavér lesz. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can, so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Yes. What can I do for you today? Ja. Azért a nullákat megvesszük. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or Igen. come back another time if you're in a rush today. De először megnézem, hogy... Abból készülnek a hupikék, törpikék, jó. Ide megyünk. Nem vagyok a barát! Nem is foglalkozik velem. Hopp! Fú, ez azért nagyon reflexekre rámegy a játék. Jó, mondjuk nem megy gyorsan az a papír. Hál' Istennek. Neked hozzuk a gazokat, bácsi? Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts. Merlin szakállára. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as Goblinok. they come. Goblinok Name's vannak az Timothy egész hátam mögött. Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep.
I keep the cart out here because I'm Szóval minden jöttem arra rá, hogy milyen armor ez. Már mellvért az lehet, de az karvér. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potioning. De az valami eléggé durván megnövelte annak a goblinnak az erejét. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. Nem tudom, ami ingyen van, azt add ide. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. Keresik meg Sebastian. Revelio. Itt van valami, ami ingyen van még azon kívül. Van. Hát ide hogy megyek fel, sehogy mi? Csak felmásznék oda. Hát akkor nem. Olyan, hogy ne is erre próbáljak meg menni. Mi lenne, hogyha nem az út közepén sétálnál? Várjál, itt van valami. Ó! Dizájnolunk. Viszont azt csináljuk most, hogy visszamegyünk a csókához. Mondjuk az érdekel egyébként, hogyha most másik iskolába kezdenénk, akkor tök ugyanez lenne? Másik iskolába, jó, nem másik iskolába. Másik házba, akkor ugyanúgy Sebastian lenne itt a csóka, aki minket elkísért. Jó, mondjuk őt választottuk, most már 2 lehetőségünk lett volna. Viszont én most nem fogok vele elkezdeni beszélgetni, mert szerintem következő alkalommal fogjuk majd folytatni innen, hogy találkoztunk Sebastiannal. Na, akkor köszi, hogy itt voltatok, köszi, hogy figyeltétek a játékot, remélem tetszik a játék, szerintem kimondhatjuk, hogy nekünk tetszik a játék. A játék mechanika, a harcok nagyon élvezetesek, de mondjuk mindenki Zero Fox Given-nel tolja itt azt, hogy én itt... Hogy elhajót? Te ügyes vagy? Jó, na, akkor folytatása következik majd. Legyetek jók, sziasztok!